Sziasztok, srácok! Csá! Én Andris vagyok, és ebben a mai videóban nem más fogunk csinálni, mint Fortnite-ozni és Minecraft-ozni. Fél óra Fortnite, fél óra Minecraft, és ez az egész videó 1 órás lesz. Várjatok, mert a joystickomat meg kell keresnem. Akkor és mondjuk egy videót zérúbérget, most a zérúbérgezni szoktam, mert nem tudom, az könnyebb nekem. De megvan az óra, értem. Nem akarjátok tudni, hogy mennyit szenvedtem vele. Oké. Ez. Max. Ne! Jó, akkor Big Deal-el játszunk. Nem rágolok. Hát akkor... Na jó, akkor 31 percig most Fortnite is. Vagy akkor amúgy, hogyha... Na, úgy. Jobban láttok. Ez nem az államszkén lesz, abban biztos vagyok. Lonely Lodge-ba, vagy nem, hozzék jövőt. Amúgy, ha akarjátok, hogy a videók mostantól ilyen szépbe legyenek, akkor írjátok rá a kommentbe. Az hogy? Én megöltem őt, ő megölt engem. Azért? Térjük be. Persze. Ő az, aki megölt. Oké? Akkor... Még pamplókrok. Jó. Csak a... Alfrém a színe nagyobb. De szerintem a következő gémét azt azért játszom. Rendes OG Fortnite-ba. Mint pedig itt a eventben. Mielőtt leszólnátok, hogy miért jön a lokarám, hát azért, mert néztem így a Big Deal-nek a beállításait, ezt kicsit elfelejtettem. Aztán indult a meccs, ezt már nem vettem vissza csinálni valami. De 117! Az kapta sotot. De amúgy, azokat ott kiütöm. Kétszázikú, ezeket tudom ki. Amúgy.
Nézzük, mennyi helyet adérnek. Tehát még csak 5 percnél tartok, szóval nincs nagy baj, tehát hogy még szerintem egy kört majd még le tudok játszani. De amúgy, amikor az ilyen így a kezdésemet fogom bemutatni úgy Fortnite-ba. Jó, megkaptam egy legjobb pisztolyt. Mondjuk másik pisztoly nincs. Egyetlen jó pisztoly a Chapter Seasonben, mert ez most a rendes Fortnite-ban is benne van. És főleg, hogy Legend. Jó heavy shotgun, persze. Mi az, hogy nem. Ki az, aki nem szereti a heavy shotgun? Komolyan. Ilyen headshotokat lehet vele lőni. Pillanat. Szóval most megölnek. Nincs több életem. Szóval akkor vége a meccsnek. És hát én azt nem szeretném, hogy vége legyen. Én szeretném, hogy minél több végéljek. Ezt jól megölöm. Mert itt van, flékelnek. Mennyi időnél tart? 8 perc. Akkor még van 22 perc. De amúgy, hogyha akarjátok, hogy az összes videó minden már ilyen szögbe legyen, akkor írjátok le a kommentbe, dobjatok egy lájkot és iratkozzatok fel, hogy ne maradjatok le. Szóval, oké. Obi-bobi. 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 Obi-obi-obi-obi. Bobi. Obi-bobi. Obi-bobi. 1, 2, 3, 400 bivakom lesz. És még a bónusz. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 900. 900 bivakom lesz. Pont majd egy fog kellene. Nem. Betörre nem. Akkor az Ogi.
Srácok, rájöttem, hogy most nem akarok Fortnite-ozni, szóval Minecraft lesz. Csináljuk egy új világot. Így jó. Így pont így néz ki. Nekem, mint a zélemre. Na de, srácok, is vagyok. Mert először én még hát az elején békés meg szeretném. Special. Jaj, nem napos világ. Kezdődték egy gonoszra nézni. Csak itt nézem, hogy van-e ilyen bánya. Nem olyan bánya, hanem ilyen nem tudom elmondani, milyen. Nem tudom, milyen. Survival Island. Az úgy. Hát, Strong Cold. Itt. Ez jó kezdés. Itt ezek. Akkor nem írok be ilyet. Persze. Csalás az mindig kell. De nem. Ez lesz a neve. YouTube. És hát én ilyen izét szeretnénk, mint ami mondjuk van Lucky-nak. Mondjuk ő pont nem. Még kinek van ilyen Lucky? Mindegy, olyat szeretnék, hogy ilyen nagyon sok ideig megy ez a világ, és már meg kell mennünk. Persze, hogy szavannába kezdek, jobban nem is tudok. Ebből most csak azokat szedem ki, amik kellenek. Akkor ez kell, bot, és még egy facsonatot, ennyi kell nekem. És most el szeretnék menni, egy picit felfedezni, mondjuk oda azt a hegyet, megnézem, hogy az milyen. Az egy ilyen kis lebegő sziget. Milyen lenne ott lenne a házam. Ott fönt. Itt egy bánya, de szerintem nem megyek. Nézzük ki. Nem tudom, kibányászok egy kis követ. Aztán ja, lesz, ami lesz. Közben majd egyszer, még ebben a hónapban lesz egy ilyen nyereményjátékféle. Egyik nézőn benne lehet a videóban, de csak az egyik. Szóval, akik akarják, azok iratkozzanak fel, dobjanak egy lájkot, kommenteljenek, hogy én szeretnék, azt kommenteljék le, és ja. Ezek a hínárok, ezek a mucsók,
azért elhozok. Egy ilyen kaktusz van. Az van ilyen szücsögő zombi bázis. Most semmit nem értettek ebben. Én sem. Ilyen nekem kell. Ezt hogy kell gyűjtni? Valakinek... Aha, ebből csak ilyeneket kapok. Ebből azt hiszem akkor 9 kell valószínűleg. Vagy 4. Szerintem 4 kell. Vagy 9, nem tudom. Én nem csináltam ilyet. Segítség! Megfulladok! Segítség! Nem akartam. Merre? Ó, jó. Akkor ezeket hagyom. Ezt a kis levegőszigethez el kell mennem. És úgy. Itt megnyitottam a térképet. Mert így amúgy nem is néztem térképet. Jó, amúgy, srácok, van egy apjunk, már csak egy bárányt kell szereznem. Gyere itt egy kis bárány. Mindig nem bántalak. Csak mondjuk megöllek, de nem bántás. Mi az fesz? Kaját is adsz. Kösz. Kaktuszt akartam letenni. 2 az pont elég. És innen úgy tovább. Hát mondjuk úgy tovább, hogy láva. Az majd nagyon jól fog jönni. És ez mi? Ez a csúnya föld. Barány. Leszálljon. Ugye nem tudom, hogy néha miért beszélnek ilyen halkan. Szerintem most csak egy picit így ebbe a... Ott van vas. Oda abba a hegybe betelepedek. Szerintem. Mert most ezt a vasat ezt meg kéne szereznem. Fönt. Meg ott több is van. Akkor... Szóval most én így oda felmegyek, ezt a vasakat megszerzem. Itt is van vas. Akkor most csinálok egy kőcsákányt. Így. Megkaptam. 1, 2, 3 vas. Az jó. Ott is mennyi vas van. Na, oda muszáj feljutnom. Ne felépítek így. Blokkokkal. Aha. Szerintem ezt a kis szönetet kiszedem. És hát felépítek. És belások. Pontosabban. Bárjunk. És így bevágnám, hogy andés, és az ásás.
nem túl jó barátok, de valaki jönnek. Parim. Most én jelenleg nem tudom, hogy hol vagyok. A sötétségben. Nyugodtan nincs rájöttem. Inkább facsákányol. Jó. Facsákányol, törjön. Egyedül felkejében. Itt van az a... Igen. Itt a vas. Itt a vasom. Itt megkapom. Szerintem most ezt építek. És ide. Négy. 5. 6. Van 7 darab vas. Nem tudom, hogy feljebb van még. Ezeket itt kiütöm. Nem esnének le. Nagyon jó, hogyha nincsen nálam több blokk, de úgy néz ki, hogy itt nincsen több vas. Hova esett? Eszembe jutott valami. Oda akartam, és azt tettem. De amúgy szerintem, hát ott van arra. Ja, azt hittem a főre, hogy arra. De szerintem ez a videó ennyi is lett volna. Ha tetszett, akkor mindenféleképpen dobjatok egy lájkot, és iratkozzatok fel, hogy nem maradjatok le. Ahogy mondtam, majd lesz egy ilyen remény, hogy játszhatok Fortnite-ot, vagy Minecraftot, azt nem, de Fortnite-ot is benne lehettek az egyik videómban. Ahhoz komment, hogy le kell írni a kommentbe, hogy én szeretnék, és ja, sziasztok!